A román bíróság 5 év börtönre ítélt 2 székely fiatalembert. Az ügy hátterét elemezzük nem sokára Morvai Krisztina európai parlamenti képviselővel. A migrációs kompakt ellentétes Magyarország és a magyar emberek biztonsági érdekével, ezért szerdán arra fogok előterjesztést tenni a kormánynak, hogy Magyarország lépjen ki a globális migrációs kompakt elfogadási folyamatából, és jelentse be, hogy semmilyen módon nem tartja önmagára nézve irányadónak a globális migrációs kompakt intézkedéseit. Azok között ugyanis olyan előírások vannak, mint amelyek szerint a határvédelmet nem biztonsági kérdésként, hanem emberi jogi kérdésként kezelni, hogy a migrációs folyamatok során a migránsok számára indulás előtti és érkezés utáni képzéseket kell biztosítani, hogy az illegális migránsokat visszaküldés helyett át kell léptetni a legális státuszba. A stúdióban köszöntöm Morvai Krisztina, független európai parlamenti képviselőt. Jó estét kívánok! Nem véletlen, nem tévedés volt a bejátszó. Ugye fogunk beszélgetni a román legfelsőbb bíróság döntéséről, de természetesen itt egy aktualitás, egy előzmény. Szijjártó Péter azt javasolja majd a kormánynak, hogy lépjen ki az ENSZ migrációs paktumának tárgyalási folyamatából. Mit szól a döntés? Jól teszi, és egyébként érdekes, hogy nekem is az jutott rögtön eszem, hogy biztos azt fogják hinni a kedves nézők, hogy összecserélődtek valahogy ezek a bejátszások, és nagyon is komoly kapcsolat van a két eset között. Tehát lehet, hogy sokan hátrahőkölnek, de ez a két székely fiatalember, amit megél, úgymond kicsiben, az ugyanaz, amit Magyarország megél nagyban. Hogy nacionalistának bélyegeznek bennünket, szélsőségesnek, és ezért megbüntetnek. Bennünket ugye nem tudnak 15 milliót börtönbe zárni, de tudnak hetes székely alávonni, tudják elvonni a kohéziós forrásainkat, tudnak pénzbüntetéseket alkalmazni velünk szemben, és tudnak folyamatosan gyalázni. És hogy milyen érdekes ez, hogy ugye a nacionalista ma Európában az, aki a saját őshonos közösségét védi, és nem támogatja adott esetben az idegen közösségeknek a betelepítését, tehát itt ér össze a két szál. Igen, a sokszínű Európában, mert hogy Európa önmagától sokszínű, ugye sokféle nyelvű, kultúrájú, felekezetű nemzet összessége alkotja Európát, ugyanakkor a manapság divatos sokszínű Európa pedig egy egészen más programot értett, vagy másról szól, ugye a betelepítéssel sokszínűvé vagy multikulturálissá tett európai társadalomról. Milyen jogi technikákkal valósítanák meg ezt? Hát arra kérem a kedves nézőket, hogy akinek ideje engedi szabadságidőszakban, tegye meg, hogy a Facebook oldalamon a két utolsó anyagot megnézi. Az egyiknek az a címe, hogy a muszlim nőkről szóló vita. Ez a FAM bizottságban, a Női Jogi Bizottságban zajlott a héten az Európai Parlamentben. Hát idézőben csodálatosan megmutatja nagyító alatt, hogy hogy megy ez a gyalázatos, ördögi, sátáni aknamunka, amit Soros és Birodalma és az Európai Unió végez, jogi álca alatt, tehát hogy milyen érdekes, hogy a jogot milyen sok mindenre lehet használni, és hát kihasználni, és visszaélni vele. Ez például arról szól, hogy a Soros Birodalomnak az egyik embere, és most nem mondják azt, hogy hát már megint én is sorosozok, nem, hát az Open Society Foundation-nek, a Nyílt Társadalom Intézetnek egy talán jogász munkatársa ül ott fejkendőben, egy arab nő, és magyaráz arról, hogy milyen óriási diszkrimináció, és mennyire nincs összhangban a jogállamisággal és az európai értékekkel az, hogyha egy ország nem engedi azt, hogy talpig lefátyolozott arab asszonyok járjanak a munkahelyekre, illetőleg adott esetben betiltja ezt az arab öltözetet. Mert hogy ugye ennek a bizottsági ülésnek a témája az a muszlim nők helyzete Európában volt, és ugye a Nyílt Társadalom Alapítvány munkatársa, egy muszlim származású hölgy referált ebben a témában, és a bizottság tagjai hallhatták. Gondolom bizottsági tagként kérdezhetett is. Megtette? Igen, kérdeztem. Többek között azt kérdeztem, mondtam neki, hogy hát itt mi nők vagyunk egymás között. Hát beszéljünk őszintén, tulajdonképpen miért hagyják ott az arab nők a közösségeiket? Miért jönnek el a saját kultúrájukból, a saját hagyományrendszerükből azért, hogy aztán itt Európában járjanak talpig lefátyolozva? Érdekes módon erre nem válaszolt, és a második kérdésemre se válaszolt, hogy szintén mint nő a nőnek, mondja már meg nekem, hogy látjuk tömegesen ugye jönni azt a sok férfi, tehát 70-80%-ban életerős fiatal férfiakat látunk jönni. Mi lesz a hátramaradó édesanyjukkal, lánytestvéreikkel,
feleségeikkel, egy olyan kultúrában, ahol ugye egyébként is nagyon elnyomott és nehéz helyzetben vannak a nők. És ugye általában nagyon nehéz körülmények között jönnek, de azért mégiscsak hátrahagyják adott esetben egy úgymond fegyveres konfliktusban, mert ugye mindegyikőjük szíriainak mondja magát, hát hogy hagyhatja hátra a nőket? Érdekes módon erre se válaszolt, mert ez nem tartozott azok közé a standard kérdések közé, amelyekre Soros úr és társai kioktatták, hogy ilyen kérdez felelek. Ugye, mert ez kiveri a biztosítékot, tehát ilyet nem lehet kérdezni, tehát a legmerészebb álmában se gondolta volna, hogy valaki ilyet megmerészel kérdezni. Ugye nagyon élesen, vagy egyre markánsabban elkülönül az európai politikai vitában, és erre talán jó például ez a bizottsági ülés is, és az itt zajló párbeszéd, vagy talán a párhuzamosan folyó beszéd, arra, hogy egyre markánsabban válik ketté az Európa jövőjéről alkotott politikai vízió két tábora. Ez a megosztottság igaz egyes szakterületekre lebontva is, tehát mondjuk két jogi felfogás is áll egymással szemben Európában? Abszolút, nagyon jól fogalmaz a szerkesztőasszony, tehát tulajdonképpen van egy olyan jogfelfogás, ami azt mondja, hogy az individuális jogok mindent megelőznek, tehát például ezt szajkózta ez a Soros Birodalom képviselő, hogy joga van mindenkinek olyan vallást gyakorolni, olyan kultúrát képviselni, amilyet akar, joga van a külső megnyilvánulásokban is adott esetben fájtlat hordani, talpig lefátyolozva, stb. A másik pedig, ami azt mondja, hogy nem csak egyének vannak, hanem van közösség is, és a közösségnek joga van korlátozni az individuális emberi jogokat a közösség értékeinek a védelmében. Példát mondok erre, a híres zászlóégetési ügy, ugye ez mindig egy ilyen nagy tankönyvi példa, a jogi, alkotmányjogi tankönyvekben, hogy ugye azt mondják ezek a bizonyos individualista jogászok, hogy mindenkinek joga van a véleménynyilvánítás szabadságára, ezért például, hogyha elege van a saját hazájából, mert éppen nem tetszenek neki ott a dolgok, akkor nyilvánosan a parlament előtt, vagy valahol demonstratíve elégetheti a hazájának a zászlaját. A mi oldalunk pedig, a közösségpárti oldal meg azt mondja, hogy nem, mert a véleménynyilvánítási szabadságot is lehet korlátozni bizonyos hát össztársadalmi és közösségi értékek érdekében. No, ugyanakkor ott vannak azok a kisebbségek, az őshonos nemzeti kisebbségek, amelyekről már beszélt, amelyekkel szemben éppen arra használják az európai jogot, ugye, hogy az ő életterüket visszaszorítsák, vagy valahogy elnyomják őket. Erre mi a magyarázat, erre a kettősségre? Hát, mert hogy ez ugyanaz, mert hogy ugye a cél az az, hogy idegeneket betelepíteni, idegen kultúrákat, idegen nemzeteket, ugye lakosságcserét végrehajtani, alapvetően iszlamizálni, és Európának a meglévő őshonos közösségei melletti kiállást pedig nacionalistának bélyegezni. Tehát mi magyarok most duplán rossz fiúk vagy rossz kislányok vagyunk ugye Európa szemében, mert kiállunk az őshonos nemzeti közösségeinkért, és mondjuk kiáll a miniszter úr nagyon helyesen ezért a két fiatalemberért, meg állami arcokat lát Európa valami olyasmiért harcolni, amit ők megbélyegeznek, mint szélsőséges nacionalizmus. És ugyanúgy szélsőséges nacionalizmusnak tekintik azt, hogyha valaki nem hajlandó az iszlám ugye hát embereket befogadni, illetve nem hajlandó tudomásul venni, hogy az országa megszűnt európainak lenni, hanem egy új értelemben európai, ahogy mondjuk Malin Björk kisasszony, akinek a neve ismerősen cseng magyarok számára, régi kedves ellenfelünk, ellenségünk. És ugye ő hangsúlyoz állandóan, és most ebben a vitában is hangsúlyozta, hogy az új Európa az plurális, demokratikus, befogadó, és azok az országok, és azok az emberek, és azok a politikusok, akik nem hajlandóak erre a fajta befogadásra, azokat szélsőségesnek és nacionalistának bélyegzik. Mondom, itt nagyon szépen összeér ez a két vonal. Azok a konkrét ügyet, amelynek kapcsán ugye a kisebbségi jogok komolyan sérülnek, sőt, hát felfoghatjuk ezt egy jogi támadásnak is. Ugye Beke Istvánt és Szűz Zoltánt, a 64 Vármegye Ifjúsági Mozgalom két székelyföldi vezetőjét 5-5 éves börtönbüntetésre ítélte terrorizmusért, a román legfelső
bíróság. Eljutott-e ez az Európai Parlamentig, ez az ügy? Foglalkoznak-e vele, napirenden van-e? Én felszólaltam Párizsban, az Európai Parlamentben ebben az ügyben, mikor még első fokú szakaszban volt, és arra is kérem szépen a kedves nézőket, hogy nézzék meg, mivel nagyon fontos egy-egy ügynek a kontextusát, az összefüggésrendszerét megnézni, azt a dokumentumfilmet, amit a két fiatalembernek a családjával és a környezetével csináltunk a Nemzeti Jogvédőszolgálat monitorozó útján. Most újra fogok írni az illetékes Európai Uniós biztosnak, de előtte még szeretem volna begyűjteni a szükséges információkat. Ugye akkor belenyugodtunk abba, hogy bár az elsőfokú ítélet is igazságtalan volt, de hát nem kellett újra börtönbe vonulniuk, kitöltöttnek tekintették a büntetésüket az előzetesben letöltött közel egy évvel, viszont most láttam az elsőfokú határozatot, ami azért volt számomra megdöbbentő, mert ugye büntetőgázként rögtön megütötte a szememet, hogy bűnjelként foglaltak le ilyen dolgokat a lakásukon, hogy székelyzászló, hogy Vas Albert könyv, hogy egyéb magyar, magyar zászlós pólótrikó, 64 vármegyés pólótrikó, és ugye nyilvánvaló, hogy ebből vonták le a következtetést, hogy hát aki ilyen tárgyakat birtokol, az nyilván terrorcselekményt kíván elkövetni. Tehát ugye diszkriminációról beszél az arab soros nő azért, mert az ő nemzeti karakterükhöz tartozó dolgokat nem lehet Európában adott esetben bizonyos országokban teljes szabadsággal viselni és használni, de föl nem merül, hogy például milyen súlyos diszkrimináció az, hogyha egy magyar székely ember ott, ahol született ő, a nagyapja, a dédnagyapja, stb., onnan ő el nem mozdult soha, a saját irodalmát, történelmét, a saját nemzeti önrendelkezését, hagyományait, szokásait képviseli, akkor ő már szélsőséges nacionalista, és ebben persze az Európai Unió nagyon szépen támogatja a románokat ebben a gondolkodásmódban, aki akár terrorcselekményre is képes, és ilyen módon ugye kriminalizálják az egész nemzeti gondolkodású oldalt. Morvai Krisztina, köszönjük, hogy itt volt. Köszönöm szépen.